Kormos partján nem jó mélyen aludni, mert a kormos ki szokott áradni, elviszi a pörge szélű kalapom, mivel intek jó éjszakát galambom. Két hegy közébe sütött a holdvilág, az én rózsám abba fésüli magát, nem kell néki éjjeli lámpavilág, úgyis göndörre fésüli a haját. Nagybacomban a Sepsiszentgyörgyi Művészeti Népiskola népi díszítőművészet szakos végzőseinek kiállításán Nagy Zsuzsanna oktató köszöntötte a jelenlévőket. Bevallom, hogy a kiállítás címének ihletője a közösen készített életfás nemezmunkánk, amelyen a természet 4 évszaka jelenik meg egy tulipán formában és a mai életben. Mi sem jelképezhetné jobban azt, hogy az élet egyszerűen ismétlődő, a nagy rendetlenségben rendszerezett, folyton megújuló, akárcsak a természet. Ezt követően Gály Nándor, a Művészeti Népiskola igazgatója szólt az egybegyűltekhez, majd Szász Teréz és Bardoc Anna Hajnal verselőrvendeztették meg a közönséget. Az ember alkosson, szívét beleadva, s lelje csak örömét a szép feladatban. Én is meglepődtem, hogy gyakorlatilag ebben a teremben jelenleg minden a kiállítás részét képezi. Minden van, tehát tényleg nagyon serények, nagyon termékenyek voltak, ha lehet így mondani, és nagyon gyönyörűek, tehát azt hiszem, hogy egyik legsikeresebb, hogyha szétnézünk, megnézzük, hogy mik vannak, az egyik legsikeresebb csoport volt ez. Igen, ez egy 3 éves képzés, amelyet én is hallgatóként kezdtem. Nagy Adél tiszteletes asszony csoportjába 2011 és 14 között végeztem, ugyancsak a Sepsiszentgyörgyi Művészeti és Népiskola velünk induló népi díszítőművészet csoportjában, és ez a program azóta is így működik. Első év nemezelés, másodév bútorfestés, amelyben a humorodmenti motívumokat dolgozzuk fel, harmadéven pedig különböző díszítő technikákba tekintünk be, ilyen a csuhézás, a makramé csomózás, a hagyományos tojásírás, gyimesi mintákkal és a fonalgrafika. Természetes, hogy nem egyből jut el az ember idáig, hanem ennek fejlődési folyamata van, és hát volt, aki egyik-másik technikánál azt mondta, hogy na hát én ezt ugye nem is tudom, nem tudom, hogy szerettem-e, és egyik-másik akár nemezelés vagy bútorfestés végül kedvenc foglalatosságá vált ezáltal. Ugyanakkor nagyon kitartóak, rendszeresen jártak a tevékenységekre, és nem csak a tevékenységeken dolgoztak, hanem elég sokat otthon is szabad idejükben, úgyhogy igazán így válhatott termékenyé ez a 3 esztendő. Ha megfigyeljük a kiállítást, akkor azok a népi motívumok, amelyek hagyományosan jellemző a magyar népi kultúrára jellemzőek, azok felelhetőek úgy a nemezmunkákon, mint a bútorfestésen, de akár a makramé bogozáson is. Tehát örök minta például az életfa, hogyha úgy tekinthetjük. Ilyen örök minták ugye a tulipán, mint női minőséget jelölő mintakép, a szegfű, mint a férfi minőséget jelölő minta. Tehát, hogy ezek az egyes technikákon visszaköszönnek. Első fázisban mindig az van, hogy például a bútorfestés motivumainál
azért van némi meghatározottság is, tehát némi jelkép struktúra, amit ugye elméletileg, ugyanis az oktatásnak a folyamata úgy történik, hogy 30% elmélet és 70% gyakorlat, ami nem úgy kell elképzelni, hogy most jegyzetelünk, hanem hát természetesen hoztam én is mindig papíralapú anyagokat, ami úgy hosszabb távon is jó, hogyha ott van a tarsolyukban, egy-egy motívumrendszert, és ezeket tanulmányozva természetesen a következő lépés az egyéni mintatervezés volt, tehát hogy a szín és mintatervezés, milyen színeket használunk például a Homoród Mentinél, melyek a sajátosan jellemzőek, de teret engedtem annak is, hogy érvényesüljön az a szemléletünk, hogy úgy ötvözni a hagyományost a modernnel, hogy az ma élhető, használható legyen napjainkban is, akár a modern lakások belső tereiben is. Olyan dolgokat is megismerünk, amit addig nem ismertünk. Én például a bútorfestéshez ugye nem tudtam semmit róla, nemezelni még nem ezeltem előtte, de sok mindent megtanultunk az évek alatt. Sok titkot elsajátítottunk, a népi motívumokat megismertük. Minden motívumnak megvan a maga értelme, hogy mit miért festünk és hogyan fessük. A virágoknak például a tulipán az női motívum, a szegfű az férfias motívum, a tulipánnak több formája van, a kislány motívumtól a serdülő lányig, a felnőtt asszonyig, az idős hölgyig mindent meg lehet festeni, aki ért hozzá, fogja tudni, hogy mit festettünk meg. Így az ihlet az embernek, hogy na most mit akarok megfesteni, és akkor ahhoz kell motívumot válasszon, hogy ahhoz kihozzon belőle valamit. Akkor tudja meg az ember, amikor neki fog készíti, hogy milyen aprólékos dolog, és hogy milyen fázisokon kell végigmenni. Nemezeléssel is, és a festéssel is, a bútorfestéssel is, hogy az alapoktól kezdeni, amíg végigjutsz, amíg a gyapjúból lesznek ilyen szép minták. Hát először megrajzolod, lerakod a mintát, utána lefödöd, és azután kezdődik a fizikai munka vele. Festésnél is ugyanígy alapozni, csiszolni, újra alapozni, újra csiszolni, és majd akkor rajzolni, festeni. Ugyan a lakkozás. Van sok minden készült, nincs is itt minden, amit mi készítettünk, mert ugye az évek során elajándékoztunk belőle. Van, amit vissza tudtunk kérni, hogyha itt közelben van, de vannak, amik messze is eljuttak. És akkor azok ott maradtak, tehát minden nincsen itt, amit készítettünk. Ugye több mint 750 diákunk van a megyében, ennek körülbelül fele vidéken élő, hát gyerek, fiatal, felnőtt, és azért tartom fontosnak, mert városokon kultúrában részt venni, kultúrát fogyasztani, ahogy mondják a nagyok, nagyon könnyű. Tehát egy városban van színház, van mozi, van néptánc, stúdió, még Kézdivásárhelyen, Kovásznál is szerveznek programokat, Baróton is van kisebb-nagyobb program, de sajnos vidéki településeinken nincsen. Éppen ezért hangsúlyosan figyelünk arra, hogy minél több településen, vidéki település, falu, ott legyünk. Tényleg azt látom, hogy ha valakinek igénye van, akár zeneoktatásra, akár milyen népi díszítőművészetre, vagy egy olyan kulturális tevékenységre, ami egy kicsit a falut megmozgatja, tud segíteni abban, hogy egy kultúrházat, vagy akár az egyházat bevonni, kinek van terme, akkor mi nagyon szívesen válaszolunk erre, megkeressük a megfelelő embert, akinek van ideje, és el tud menni, és 2-3 éven keresztül ott tud lenni. És nagyon fontosnak látom tényleg azt, hogy falunkon történjen valami. Sajnos a falvaink, én úgy érzem, hogy inkább lakhelyek lettek.
hogy nagyon sokan ingáznak most ugye Erdővidékről, hát kevesebben Szentgyőrre, inkább Brassóba, vagy bemennek a városba, és sokan csak lakni járnak. És pont ezért kéne, hogy töltsük meg ezáltal is élettel a falvainkat. Tehát próbáljuk azt a népiskolánál úgy életbe ültetni, hogy segítsünk egymásnak, az oktatók segítsenek egymásnak. Éppen ezért például táborokban, olyan helyeken, ahol valamit tanulnak, lehetőséget adunk a fiataloknak, gyerekeknek, felnőtteknek, hogy mást is tanuljanak. Múlt héten volt a Furúja táborunk például, és a Furúja tábor keretében, bár nem tartozik a zenéhez, nemezelést is tanított pont Nagy Zsuzsanna. És felkérem Deák Kincső oktatónkat, a Művészeti Népiskola Bodokra kihelyezett Furúja csoportjával. Mutassák be kedves műsorukat, és köszönjük szépen, hogy a távolság ellenére elfogadták meghívásunkat.
Igazából az egész népiskola ötlete az, hogy kimozdítsuk az embereket, a fiatalokat a komfortzónájukból, kimozdítsuk a kapunk kívül egy kicsit, közösségbe tegyük, találkozzanak emberekkel, hiszen egyre kevesebb az az alkalom, amikor az emberek találkoznak. Hát nem mondanám én találkozásnak a bárban való találkozást. Én azt hiszem, hogy sokkal értékesebb, hogyha egy ehhez hasonló foglalkozáson, vagy bármilyen kulturális foglalkozáson találkoznak. Tagokként nem voltak fiatalok, viszont akinek volt olyan lánya, hogy itthon van, tehát nincs más városba, iskolába, jártak velünk festeni. Például Timike is, aki énekelt, ő is járt velünk közben, és akkor még voltak lányok, akik jöttek velünk hol festeni, hol nemezelni. Nagyon jó társaság, megbeszéltünk sok mindent együtt, nem csak a kézműves foglalkozásról, hanem otthoni dolgokról is beszélgettünk, még munkahelyi dolgokról is tudtunk egymással beszélgetni, tehát jól össze tudtunk hangolódni a 3 év alatt. Hát igazából ezeknek az alkotásoknak, vagy ezeknek a munkáknak a célja, illetve a létrejöttében nagyon fontos megjegyeznünk azt, hogy akárcsak régen, ugye, hogy elsődlegesen a népi mesterek a mindennapi használatra állítottak elő termékeiket, és azokat díszítették azt szerint, hogy a hétköznapi használatban vagy az ünnepi formában használták, és természetesen nem elhanyagolható az esztétikai igény, meg a célszerűség, tehát hogy minden egyes ruhadarabnak a viseletben, ugyanúgy ezekben a használati tárgyakban is megvolt, hogy mi hova kerüljön ahhoz, hogy a tartóság a használat szempontjából ugye maradandó legyen, és ugyanakkor fontos célkitűzése az oktatásunknak megőrizni azt a magyar népi kultúrát és azt a kincset, amelyet ránk hagytak, hiszen a díszítő művészet egyik olyan tárgyi kultúrája a magyar népnek, amely önmagában, képszerűségében beszél, és ezek, mint ahogy a záróbeszédemben is, az idézetben felolvastam, ezek azok a munkák, amelyeket nem lehet szavakba önteni, amelyek üzennek a képek által a viselőjüknek, a használójuknak. Ezeket a munkákat készítették Antal Gyöngyvér, Barduc Anna Hajnal, Barduc Enikő, Csürös Ágota, Nagy Brigitta, Simon Kattó Eszter, Szabó Ildikó, Szász Teréz és Szőcs Ibolya. A csíkosok, a gulyások facipőben járnak, azok élik világukat, akik ketten hálnak. Lám én szegény szolgalegény, csak egyedül hálok, akármerre kaparászok, csak falat találok. Lám én szegény szolgalegény, csak egyedül hálok, akármerre kaparászok, csak falat találok. Én annak örvendek nagyon, most mint népiskola vezető is, de mint magánszemély is, hogy Baróton beindult ez a zene tábor, és látom azt, hogy a jövőben megerősödjék, és nagyon biztatom, akik részt vettek benne. Úgy hát a mi oktatóink is ott voltak, de voltak más oktatók is, ennek nagyon örülök, és tényleg nagyon biztatok mindenkit, hogy ezt ne hagyják abba, sőt azt hiszem, hogy ha szükséges, akkor ezt támogatni kellene. Keressük azokat a zenekarokat, akiknek saját számaik vannak, hiszen van egy olyan magyarországi hálózat, akik vadásszák a
fiatal zenekarokat, akiknek saját számaik vannak, és verseny van, mi ezt a versenyen való részvételt tudjuk finanszírozni, és ha nyernek, akkor Magyarországon nagyon nagy díjakat kapnak, illetve mentorprogramot kapnak. A magyar kormánynak van egy hangfoglaló programja, és a keretén belül úgy, hogy ha valaki látja ezt az interjút, és tud olyat, akinek olyan együttest, fiatal együttest, nem feltétlenül rock, hanem pop-rock, vagy egyéni tehetséget, akkor jelezzék, hiszen lassan-lassan kezdődik a verseny megszervezése. A fiatal zenekarok, akik úgy gondolják, hogy van elég tehetségük, így nagyon biztatom őket, hogy ne csak azokat muzsikálják, amiket hallanak a rádióban, vagy régi kazettákról, hanem legyen bátorságuk, és nyíljanak meg, és saját számukat, saját zeneszámukat alkossanak, hiszen nagyon nagy érték, és hogyha ez idén nem is, de jövőre lehet ezen a versenyen próbálkozni, illetve gyakorlatilag, hogyha az idén eljönnének és nem nyernének, akkor is visszajöhetnek, és csomó olyan együttest láthatnak ezáltal, akik erdélyi, fiatal zenészek, és tőlük is lehet inspirálódni.